Ez itt a HD Gameplay Studio, és itt vagyunk a Liars of Fear játékban. Sziasztok, én is itt vagyok. Igen. Na, elsősorban, amit tudni kell előre a játékról, hát annyi, ami festmények vannak benne. Én most játszok ezzel először, tehát azt sem tudom, hogy mi lesz ebbe, de reméljük, hogy nem fogok befosni a gatyámba, mert új gatya van rajtam, úgyhogy reméljük, hogy jól fog telni. Na, kezdődik is a játék. Na, gyerünk. Akkor nézzük. Ő. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. Alul A way írja. to bring it all back. The one precious thing Most meg Beneugorjon valami, jó. Hát én is remélem, hogy nem fog bejönni valami jumpscare, de Hiszem, én is remélem. na, itt vagyunk. Na. Fú. Bazd meg, az egy patkány. Ú. Láttad? Aha. Elég fúri egy kis lakás. És kint meg vihar van. Jó, fürdőbe nem megyünk, mert ott megbasznak. Menjünk már be. Ide se jövünk. Itt ez egész vidámnak tűnik. Ez pedig zárva van, hogy bakker. Na, oda tudja, hogy nem megyünk, tehát... De menjünk le! Menjünk le! Nem, inkább ide jövünk akkor majd. De menjünk már le! Le! A néző kedvéért. Bazd meg! Mi a rá? Hát az a csávó nem szeretheti a patkányokat. Hát nem. Egy kicsit Furkaka. Na, minek mentem neki? Ja, az ennek. Fiú, kocska! a fiókba is patkány. Jó, nézzünk be a fürdőbe. WC. Fürdőket. Jaj, az már rossz. Fürdőbe vagyunk. Lámpa. És egy tükör. Tükör, jaj. Ami soha se mond jót. Most ez mi? Jó, hát akkor innen tűztünk a vérbe. És akkor most az emelet van. Nekem az emelet... Emeletre. Nekem oda sincsen kedvem menni, hova menjünk? Mondd már meg, hogy hova menjünk. Fú. Eddig jó? Eddig. Akkor De nézzük fel. Nézzünk fel az emeletre. Jó. Az ott milyen festmény? Hát szerintem itt minden festmény ijesztő. Hát egy horrorjátékból csak ijesztő. Hát, Drág. hát meg... Öj. Bazd meg. Kussolj meg, kapcsol meg egyszer. Szekrény. Ebbe semmi jó. Bazd meg. A kurva élet fasza. Bazd meg.
Gondoltam, hogy van. Ez már az ablak is rémisztő. Hát jön ez a ki. rész itt nekem nem tetszik. Jaj. Nem. Jó, hála jó Istennek, hogy zárva van. De most jöttem rá, hogy lehet amúgy közelíteni. Tehát ezt most nem akarom nézni, hogy ez milyen festmény. Jó, csúnya, úgyhogy megyünk. Á! A kurva élet fasza! Mi a rák volt ez? Ez nem rémisztő játék. Jól van. Itt magától furcsa hangok találhatók. Ez pedig mindenhol van. Jaj, hát az a legrémisztőbb. Az a festmény. Várjál, már most rakom össze, már itt is egy... Szerintem ott, abban, ahol volt az a vér, de azt nem bor, csak össze van törve, azért is kifolyt. Meg abban a izébe is a boros üvegek jöttek ki, hát akkor ez egy alkesz ez a csávó. Hát, Kulcs! Ott voltam ugye egy szoba, ahol zárva volt. szerint nem 2 volt? Nem 2 találtunk? Igen, de én inkább abba a szépbe akarok mondani, én ebbe a csodába. Ja. Hát akkor kulcs az Ez rossz egy jel. kis tükör, meg egy szemüveg, gyufa, meg egy nem tudom mi. Csak már. Az ég dörög, és Fú, PS Box fél. Oda is el kell nézni. Hát, ez jól kezdődik. Nagyon jól kezdődik. Új. Ha-ho. Ez mi? Ez milyen szoba? Hát ezen egy kutya van, ami nem látszik a csávó, hogy kifogja, tehát húzunk a VR-be. Ez a legjobb festmény. Ez mi? Szevasz. Jó. Ez a kis bábú. Visszateszünk. Ez gyerekszoba. Ez egy csörgő, ami minden horrorfilmben jól csörög, tehát visszarakom. Jó, azt inkább nem tekerjük. Úristen. Jól van, itt semmi érdekes nincsen. Tehát húzunk a vérbe. Hát ezt azért megpróbáljuk, de nincsen nyitva. Tehát akkor megyünk. Bazd meg, ez izé? Rákóczi. Á. Ez komoly Rákóczi, de most ne szopas. Nem tudom. Ez nem Rákóczi, csak hasonlít rá. Hát azért jó, hogy Ennek a szeme eléggé el van deformálódva, tehát húzunk a vérbe. Vissza a földszintre. Amúgy én nem laknék ebbe a házba. Tehát ez a sok festmény, bazd meg. Amúgy mi egy festők vagyunk, akik elméletileg bedélisztek. Az amúgy egy műhely. ez itt volt ez alap? Vagy itt még nem is jártunk. Hát ez nem volt kinyitva itt alul. És most ez nagyon faszom, mert magától becsukódott. Ezen gondolom azokat festjük, akik ott ülnek, és akkor mi meg lefestményezzük őket. Igen. Szekrény, nézzük meg mi van benne. Jaj. Ez is. Minden záró. Hát ez így fasza, tehát ebben nincsen semmi. Ez mi? Ez Ezek összetört ecsetek? Talán. ezek azok. Ezek azok. Mi a rák? Hát, jól van. Mi, aki festett, Bazd azt meg. festette meg.
De ezek miért vannak zárva? Valami kulcsnak kéne lenni. Hát ez tényleg alkasz. Hát ez nagyon. Ezek olyanok, mint a Harry Potterben azok, amikor így csomagolnak azok a ládák, nem? Igen. Hát igen, és akkor most ezzel mit csináljunk? Jó, nézzük meg, hogy van valami kulcs, mert az is be van zárva, tehát... Jó, nincs. Látjátok, zárva van az ajtó, és akkor nem tudunk kimenni. Ez mi a faszom? Bazd meg, hát megváltozott az egész hely. Megvált, aha. Vissza akarok menni! És ez is bezárult. Hát ez a játék nem lesz a kedvencem. Lécine, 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 lécine. Jó tűn. Lehet. Faszom! A kurva anyja. Jó. Bazd meg. Igen. Kurva anyja, bazd meg. Mondom, nyíj ki. Nem. Aha. Mondom, ezt is le kell húzni, és lesz valami szar. De jó, sikoly, felakaszt egy csávót, utána megszúrja, utána jön a hal. Áll. Bazd meg. Ez depis is, meg alkoholista is, egyben ez a csávó, tehát ez mi, hogy változnak a helyek? De most őszintén. De Változó jó. helytípus. Kérlek ne. Bánts. Ez jó ez a ház. Ha nem tetszik, akkor kimész, visszajössz. Ha se tetszik, kimész, visszajössz. Tetszik, akkor meg már maradsz végig. Gondolom ezeket kell lesz, mint a filmekben, így egy titkos hely. Itt tudja, hogy lesz valami. Vagy nem? Jó, nem szóltam. Ó. 1, 2, 3. Jó lenne. Ezen a papíron nincs rajta valami. Bazd meg! 548. Anyád. Mi a fuck? Na, ezt még gyorsba fejtjük meg. Hát ez hülye. Direkt megy. Felnyit. The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, Elég valami eljegyzés. Zsír. De akkor az első résznek itt. Igen. Igen, itt vége is lenne. Hoppá, na itt ez most pont jó is. Na, ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, nyugodtan iratkozzatok fel. Ez a HD Gameplay Studio volt. Sziasztok! Sziasztok!